A divatipar ontja a termékeket, de csak kevés vállalat fordít figyelmet a környezeti terhelés csökkentésére. A Fashion Revolution 2016 óta készíti el a Fashion Transparency Index nevű minden évben elkészülő tanulmányát. Ebben a tanulmányban a legnagyobb bevétel rendelkező divatcégeknek a nyilvánosságát mérik. A Fashion Revolution úgy véli, hogy a nyilvánosság az első lépése ahhoz, hogy a cégeket rá lehessen venni a változásra. Ugyanis az átláthatóság az a felelősségre vonást eredményezheti, és a felelősség vonással lehet csak változást elindítani. A Fashion Transparency Index 2021-es változatában már 250 céget vizsgáltak meg, és ebből kiderült, hogy nagyon lassú és nagyon kismértékű a növekedés az átláthatóságot tekintve az elmúlt évek eredményeihez képest. Az évek során már néhány cégnek sikerült elérnie a 70-80%-os összeredményt is, viszont a cégek többsége az inkább a 10-30% közötti tartományba esik. Ezeknek a globális cégeknek a többsége mind keleti gyárakban készítetik el a ruháikat, ahol nagyon rosszak a munkakörülmények. Ezek mellett rengeteg vizet használnak fel a gyártás folyamán, és amikor a termékeket nem veszik meg, azokat ahelyett, hogy újrahasznosítanák, inkább szeméttelepre vagy égetőkbe küldik. A divatipar nagyjából 10%-át fedi le az egész éves széndioxid kibocsátásnak. Ezekre a kutatásokra amiatt van szükség, mert az átláthatóság az fel tudja tárni azokat az zűrös ügyeket, amiket később ki lehet vizsgálni, ezek alapján a cégeket felelősségre lehet vonni, és változásra lehet őket ösztönözni. A linkre kattintva elolvashatod a cikket, és megnézheted a hozzá készült informatív diagramjainkat is.